Ebben a videóban a Hashimoto betegség okait és a lehetséges megoldásokat nézzük meg. Szeretettel köszöntök mindenkit! A Hashimoto egy autoimmun pajzsmirigy betegség, amely a pajzsmirigy hormonok termelődésének a lassulásával, azaz a pajzsmirigy alulműködésével jár. Hashimoto alatt a szervezetünk elkezd olyan sejteket termelni, amelyek arra vannak programozva, hogy megtámadják a pajzsmirigyet, mintha a saját pajzsmirigyünk egy kórokozó lenne. Tehát ezek a sejtek, amelyeket antitesteknek is nevezünk, hívunk, megtámadják a pajzsmirigyet, ezzel gátolva a működését, és ugyanakkor folyamatos gyulladást is okozva. A legfontosabb mikrotápanyag a pajzsmirigy egyensúlyi állapotának az eléréséhez, akár alulműködésről, akár felülműködésről legyen szó, az a szelén. A testünkben lévő szelén legnagyobb része a pajzsmirigyben koncentrálódik, tehát a pajzsmirigyben van a legtöbb szelén, ez is mutatja a fontosságát a pajzsmirigy számára. A szelén természetes módon tudja csökkenteni a pajzsmirigy funkciókat lassító antitestek működését, és magának a pajzsmirigynek a megújulásában is fontos szerepe van. Segíti a T4 inaktív pajzsmirigy hormon T3-á, azaz aktívá alakulását is. Ha nem áll rendelkezésre elegendő szelén, a szintroid hatása is elmarad a várttól, a szintroid szintetikus T4 pajzsmirigy hormon, tehát a gyógyszer sem fog átalakulni aktív T3 pajzsmirigy hormonnál, ha nincs elegendő szelén a szervezetünkben. A legjobban hasznosuló szelén az L-szelenometionin, illetve fokozza a hasznosulását a természetes E-vitamin is, mely egyben egyébként az egyik legfontosabb gyulladást csökkentünk. Az ételek közül jó szelén forrás a brazildió, a tengeri halak, a szárnyasok húsa, és a tojás, az E-vitamin pótlásához pedig a napraforgómag, a búzacsíraolaj, az avokádó, a homoktövis magolaj, illetve a magvak és a zöldségek többsége. Ha étrend kiegészítővel pótoljuk, a napi 200 mikrogram szelén lehet a kiinduló pont, de hosszú távon érdemes olyan készítményben gondolkodni, ami a többi nyomelemet is tartalmazza nagyobb mennyiségben. A nyomelemeket ideális együtt szedni, mert hatással vannak egymásra, kiegyensúlyozzák egymást. Itt ajánlom a figyelmetbe az elektronik italport, melyben az összes nyomelem megtalálható nagy dózisban, 1000 mg káliummal és kisebb adag magnéziummal együtt. Hashimoto alatt elengedhetetlen a gyulladás csökkentésével is foglalkozni. A legjobb gyulladás csökkentő a bőjt, például az időszakos bőjtölés. A bőjt alatt mérséklődnek a legnagyobb mértékben a gyulladások, ami lehetőséget ad az immunrendszernek a regenerálódáshoz. A bőjtölésről készítettem korábban több videót, ajánlom ezeket megtekinteni. Fontos a gyulladás csökkentéshez a D-vitamin, amit célszerű K2 vitaminnal és magnéziummal együtt szedni, és ideális cseppek vagy kapszulázott olaj formában. A D-vitamin szinte mindig alacsony Hashimoto-s betegeknél, illetve az A-vitamin is. Az A-vitamin kulcsfontossága a pajzsmirigy működés szabályozásában, továbbá elengedhetetlen a T3 működéséhez. Nagyon sok ember A-vitamin hiányos, mivel az A-vitamin, azaz a retinol kevés ételben található meg jelentősebb mennyiségben. A beta-karotin nem A-vitamin. Ha étrendkiegészítővel pótoljuk, olyat keresünk, amiben retinil palmitát van. A mindennapi ételeink közül a májételek és a tojás sárgája tartalmaz jelentősebb mennyiséget az A-vitaminból, illetve ezen kívül még a csukamájolaj. A már említett magnéziumra is szükség van a T4-T3-má alakulásához. Magnéziumból jól hasznosul például a magnézium bizglicinát. A harmadik lépés, amivel foglalkozni kell, az a T4-T3-má alakulásának a hatásfoka. Ez a folyamat 80%-ban a májban történik, de a veséknek is van szerepe. Ha el van zsírosodva a májunk, ha le van gyengülve a májunk, vagy ha például kevés az epesavunk valami miatt, amit ugye szintén a máj termel, állít elő, ez a hormon átalakulás nem fog túl jól működni. A májjal függ össze a magas ösztrogén szint is,
tehát az ösztrogén dominancia állapota, a túl sok ösztrogén is gyengítő hatással van a pajzsmirigy működésére. Ebben az esetben a máj regenerálásával is foglalkozni kell, amit most itt nem részletezek ebben a videóban, a májról készítettem korábban több videót. A természetes formában lévő jód pótlása normál adagokban a legtöbb embernek nem okoz gondot Hashimoto alatt. Nagyon sokan, akik szedtek mikroalgákat, például a kelphinárd, amelyben ugye köztudottan sok a jód, nekem azt jelezték vissza, hogy segített az állapotukon, és semmiféle gondjuk nem volt az algákban lévő jódtól. Ha egy étrendkiegészítőben jelen van a jód normál dózisban, nyugodtan szedjük, nagy eséllyel nem fog gondot okozni. A jóddal csak akkor lehet gond Hashimoto alatt szerintem, ha nagyon nagy dózisban szedjük, és hosszú távon. És végezetül, mint minden autoimmun betegség, a Hashimoto is áteresztő bélszindrómával és stresszel kezdődik. Tehát kialakult az áteresztő bél, és valamilyen komolyabb stressz esemény történt az életünkben, ez ugye kortizol szint növekedést jelent, amely lényegében aktiválta a betegséget. Az áteresztő bélszindróma, vagy másik nevén a lyukasbél szindrómának a kialakulásáért nagyban felelős a glutén, a gyulladásnövelő ételek, illetve a nem megfelelő hatásfokú emésztés, például az, ha hosszú távon a gyomor nem elég savas, így nem megfelelően megemésztve kerülnek a gyomorból át az anyagok a belegbe. Itt a megoldás a táplálkozásunk átalakítása, a glutén, a növényi olajok és más gyulladásnövelő ételeknek az elhagyása, illetve a bélfal regenerálása. Jók a bélfal regenerálásához a kollagén, a húsleveslé, a probiotikus ételek, a bőtölés, az L-glutamin és mások. És végezetül a bélfal egyensúly állapotának a kialakulásában a vágusidegnek is jelentős a szerepe. Vágusideg, vagy másik nevén a bolygóideg, az egyik leghosszabb idegünk, a paraszimpatikus idegrendszerünk főszereplője. A vágusideg gyengülése, kimerülése növeli az áteresztő bél kialakulásának az esélyeit. Így végeredményben szoros kapcsolatban lehet a Hashimoto-val is. A vágusidegről és az áteresztő bélszindrómáról is készítettem korábban videókat, javaslom ezeket megtekinteni következőnek. Köszönöm, hogy végignézted a videót, ha tetszett, segíts a terjesztésben, kedveld és oszd meg másokkal is. Jó egészséget kívánok neked, találkozunk a következő videóban, addig is az egészség legyen veled!